Boldog zöld szeme cikkan át a dzsungelen, mikor dédapa is kicsi volt még, élt egy nagy fejedelem. Parancsot adott, büszkét, szigorút, fogjon mindenki szerszámot, odahol a lombzenére táncot lejt, a hold épüljön 700 ékes palota. 700 ékes palota közé kincstárat vasból rakatott, s a napot akarta ráveretni, mint óriás tüzes lakatot. Hiába szörnyedt el a nép, s kérlelték vének és papok, ami ég innen hozd a földre, a kapupántja kérte a napot. Feszült létra a felhő szélihez, megbillent az, a létra leszakadt, fogtak sasokat könnyű szekérbe, a hámot szétszedték dalos madarak. Míg sürgött, írtózva serénykedett, a dolgos népek megdöbbent zöme, kisült a vetés, kigyúlt a város, kicsordult a nap lángos özöne, mint a zuhatak hult alá a tűz, állva száradt el a fejedelem, s a 700 palota helyét elfoglalta az őserdő egy